Jaja, de kihasználom rendesen. Az a gáz, hogy nem is egyforma nagyságban kékül, van egy pár centiméter. Cserélje, hát van olyan. Meghajtom neked a napos részt, örülsz? Neked kitemlése kell. Nem hozta ő se. Emlékezzünk. Csatvédőként. Há, megbokargál. Hogy belejön itt az arc? Kollega. Jaj, kollega. Na már ott van egy érdeklődő, úgy látom. Na mindegy, hazajön aztán a csát. Jaja. Jó, ez tudtam.